Sziasztok! Üdvözlök mindenkit a Magyar Kések YouTube csatornáján. Ez most nem egy termékbemutatós videó lesz, sokkal inkább egy ilyen információs blog. Egy blog. Rengeteg változás történt a közelmúltban is, fog változás történni majd a jövőben is. Úgyhogy gyorsan össze is akarom foglalni. Nem akarom nagyon hosszúra húzni, hogy ne legyen nagyon unalmas, de rengeteg információt akarok belezsúfolni ebbe a videóba. Ugye egy hónapja, kicsit több mint egy hónapja volt a Tűzzel Vassal Fesztivál, azóta itt a csatornán nem volt igazán nagy mozgás, volt egy kiridasi tesztünk, egy helvécia tesztünk, meg egy sorsolásunk, de azon felül nagyon nem láthatok itt aktivitást. A weboldal az nem egészen ez a történet, ott már sokkal inkább voltak dolgok. És akkor beszéljünk gyorsan pár szóban mindenről, ami érintette a weboldalt, és próbálok reagálni azokra az e-mailekre, illetve megkeresésekre, amik ezzel kapcsolatban jöttek. Kovács Miklós Móka Miki jelen pillanatban már nem tag a Magyar Késeken, ezért nem találjátok őt meg fent. Egy hónapos próbaidőt beszéltünk meg, ez egy hónap ez lezajlott. Miki gondolkodási időt kért, és jelen pillanatban itt tart ez a fajta megbeszélés, tehát nem tudom, hogy vissza fog-e jönni. Nem. Miki nem szüntette be a tevékenységét, aktívan, mint valaha, gyönyörű késeket csinál, pusztán arról van szó, hogy aki őt meg akarja találni, annak a Facebookon kell őt keresni. Tehát először valóban csökkent a létszám Magyar Kések honlapon, viszont azóta új tagok is érkeztek a meglévő tagok mellé. Ugye bet van. Akkor a másik kérdés, amiről beszélnünk kell, nem szedtem össze a mondandómat, tehát sokszor fogok improvizálni, ezért elnézést kérek. Szántó Szabolcsról írtátok, hogy mostanság, mintha kevésbé foglalkozna a dologgal, nem lenne annyira aktív. Gyorsan elmondom Szántó Szabolcs védelmében, hogy családapa, normál ember, nyár van, nyaralt, pihent, most pedig készül lázasan a 30. mesterségek ünnepe kiállításra és vásárra. Ugye ott kín lesz teljes messzélességgel, tehát szerintem ő gőzerővel dolgozik és készíti a késeket, oda ki lehet menni, és szerintem rengeteget meg is lehet tőle vásárolni. Palcse Szimi, szintén nagyon agilis, nagyon-nagyon jó késkészítő. Fönn van az oldalon rengeteg terméke, fönn van, oda fog érkezni majd az Orka, illetve most már, amit ígértem, hogy a Loveless teszt, illetve cikk el fog készülni, az el is fog készülni. Aztán a másik dolog, ami miatt kérdeztétek, hogy ifja Flasner Kálmán is tag lett a Magyar Kések honlapján, és hogy őt milyen elgondolásból raktam föl, révén, hogy ő nem késkészítő, hanem késes és műköszörűs mester. Hát az elgondolás az nagyon jó, Kálmán nagyon kell a Magyar Kések oldalára, és ezúton is köszönöm neki, hogy csatlakozott, ugyanis a kereskedelmi szegmensekben bármit veszünk alapul, a szolgáltatásnak nagyon fontos szerepe van, és Kálmán ebben nagyon profi, egy 5 generációs családi vállalkozást vezet, szolgáltatást végez, bármi, aminek éle van, és használjátok, azt Kálmán megélezi, méghozzá profi szinten. Rengetegen vesztek kést, rengetegen csináltattok kést és egyéb más dolgokat, ezeket pedig élezni kell, karban kell tartani. Kálmán erre talán a lehető legjobb ember, kényelmes és rettentő profi minőséget képvisel. Emellett Kálmánikra jellemző az is, a borotva kések készítése rendelésre. Ez is egy olyan dolog, amivel szeretnénk majd jobban foglalkozni. A férfi kultúrának szerves része a borotválkozás. Majdnem eltűnt. Teljesen. A köztudatból ugye a mai eldobható vacak szemét világ teljesen kiszorította a borotva késeket és a borbészalnokat. Ez napjainkban kezd újból egyre népszerűbb lenni. Higgyétek el, ha tehetitek, egyszer menjetek el egy borbészalomba. Most jelen pillanatban nem én vagyok a legjobb reklámember erre a dologra, de teljesen más, egy szertartás a borotva késekkel való borotválkozás. Ezt is szeretnék egy kicsit erősíteni, egy kicsit népszerűsíteni. És nagy-nagy örömünkre az a megtiszteltetésért minket, hogy Kocsis Ferenc késes népi iparművész csatlakozott a Magyar Kések oldalához. A késes társadalomnak már nem kell bemutatnom Kocsis Ferenc-t, viszont aki nem ismeri, el kell mondanom, hogy az ország egyik talán legismertebb és legelismertebb késkészítőjéről van szó. A mai napon működő késkészítők és késkészítő mesterek zömének mentora, tanára, tehát egy nagyon prominens személyiség. Ővel is fogunk foglalkozni. Ferenc teljesen más szegmensben készíti a dolgokat, mint mondjuk Sasza, tehát nem annyira széles modellpalettával dolgozik. 3 vagy 4, 4 féle széria kése van, ezek megtalálhatók lesznek az oldalon, ő inkább egyedi készítésű készeket, egyedi készítésű rendeléseket akar majd csinálni, illetve csinál is. És akkor ezzel kapcsolatban egy-két dolog, amit szerintem még a Magyar Kések weboldal indulása elején nem mondtam el, vagy nem magyaráztam el. Egyértelműnek gondoltam én, mert én találtam ki, de lehet, hogy nektek annyira nem az. Nevezetesen az, hogy a termékek ismertetésénél
ha monitor előtt ültök, akkor a jobb alsó sarokban van egy megrendelem gomb. Ha erre rányomtok, ez nem direkt vásárlást jelent. Ez azt jelenti, hogy fel fog ugrani egy űrlap, ahol a nevetek, telefonszámotok és e-mail címetek megadásával és azzal az elküldéssel tudtok kapcsolatba kerülni a késkészítőkkel. Tehát maga a megrendelem gomb megnyomása nem jelent direkt vásárlást. A magyarkesek.hu nem webáruház, hanem weboldal, tehát direktben eladás az oldalon nem történik. Úgyhogy ne ijedjetek meg, ha feljön egy űrlap, az már csak az utolsó lépés azelőtt, hogy kapcsolatot teremthetnétek a választott készkészítőkkel. A megrendelés nagyon egyszerű egyébként. Ha késztermékről van szó, aminek a képén látjátok a készleten kiírást, az azt jelenti, hogy ez a kés vagy bármilyen termék kézzel fogható, tehát van a késkészítőnél. Ezért, ha rányomtok a rendelés gombbal, ő megkapja az e-mailt és a megadott elérhetőségeken felveszi veletek a kapcsolatot, létrejön az üzlet. Ha viszont rendelhető termékről van szó, akkor van lehetőségetek beleszólni, hogy milyen legyen, választhattok anyagot, a megjegyzés rovatba beírhattok bármit, és aztán el lehet küldeni magát a megrendelést. Lesznek, illetve vannak is olyan termékek feltöltve az oldalra, aminek semmilyen műszaki paraméter nincsen megadva, csak egy megrendelem gomb. Ez azért van, mert maga az a termék, ami ki van rakva, az csak egy minta, tehát az nem megrendelhető. Viszont ha rányomtok a megrendelés gombra, érdekesen működik, de így van, akkor a megjegyzés rovatban leírhatjátok azt, hogy ti pontosan mit szeretnétek. Tehát egy kapcsolat, felvételi ablakocskának is nevezhető ez a megrendelem gomb. A másik, amiről még beszélnünk kell, az idő. Ezek kézzel készülő termékek. A magyar késeknek nincsen rálátása arra, hogy a késkészítők, akik az oldalon fenn vannak, milyen leterheltséggel dolgoznak, és mennyire vannak betáblázva. Elképzelhető, hogy egy kés 4 hét alatt elkészül, vagy 3 hét alatt, de elképzelhető, hogy 3-4 hónapot is kell rá várni. Kocsis Ferenc esetében pont az a helyzet van, hogy szerintem ő már az évre tele van munkával. Ennek ellenére, amikor saját kést akartok választani, akkor mindenféleképpen megéri kivárni az időt. Én a bölény késemre Szabolcsnál 5 hónapot vártam, ez most nektek soknak fog tűnni, de 5 hónap alatt sok víz lefolyik a Dunán. A végén már nem is nagyon gondoltam rá, amikor Szabolcs hívott, megkaptam. Megmondom őszintén nektek, a kedvenc késem, ha segget lehetne törölni vele, akkor azt is avval csinálnám, annyira jó kés a bölény. Megérte várni. Az én késem úgy készült el, hogy én szeretném, Szabolcs pedig beletette azt a pluszt, amit ő tud. Ez volt akkor ennek az információs blokknak ugye az első része. A másik rész pedig az, hogy természetesen, amivel viszont sokat foglalkoztam mostanság, különböző cikkek írása, a faanyagokat ugye fejlesztettük, toltuk tovább, indult a bóvikésekről is egy riport, illetve egy cikk, ami szintén nagyon sikeres lett, és belekezdtünk egy cikk sorozatba, aminek frappánsan azt a nevet is adhatnám, hogy az értelem lámpája. Ez pedig azért van, mert a kereskedés, a késes világ, a késes kereskedelem felfejlődött egy szintre. Ez azt jelenti, hogy sokkal magasabb fordulatszámon pörög minden, és ha kereskednek bármely ágába írtok erre a szintre, ott fekete lyukak képződnek, amelyből az emberek vélt valós tudásokat merítenek, és ezáltal önmagukat képzik okosodnak. Rengeteg nézeteltérés, félreértés és vakvágány alakult ki ebből. A magyar kések megpróbál rendet tenni ebben. Egyébként a minden, ami bushcraft mozgalom, Mihály Gáborék bushcraft közössége már megpróbálta és most is próbálja ezt a fajta elburjánzást, magát a kések használatát, a kések értelmezését visszaterelni egy normális mederbe. Ez egy nagyon jó kezdeményezés, és mi megpróbálunk nekik segíteni. Úgyhogy itt is indulni fog egy cikksorozat, sőt már el is indult. Az első ilyen homályzóna, az a garanciális ügyek intézése volt. Erről írtunk egy cikket, menjetek fel a weboldalunkra, a www.magyarkesek.hu-ra, olvassátok el, rengeteg érdekes információ van benne. És ennek a cikknek a népszerűsége, illetve az olvasottsága adta nekünk azt az ötletet, hogy más ilyen dolgot is vegyünk gorcsi alá. Sok volt a negatív, sok volt a pozitív vélemény a cikkkel kapcsolatban, de ezzel semmi gond nincsen. Olyan cikket nem lehet írni kényes témáról, ami mindenkinek tetszik, nem is a mi feladatunk. Úgyhogy most bele fogunk menni, fogunk még cikket írni, olyan dolgokat fogunk kivesézni, illetve megpróbálni visszaterelni a normál vágásba, ahol nagyon nagy a homályzóna. Tehát például a hőkezelés, HRC, hát túl van misztifikálva, már mindenki ebben foglalkozik, egy kicsit erre is rávilágítunk. Aztán a kedvenc hárombetűs elnevezésünk, az EDC-ről is fogunk beszélgetni, illetve ugye az engedély nélkül viselhető fegyverekről.
nagyon komoly sötétség van ebben a témában, valamint a bushcraft hatása a késes társadalomra, a késes világra, illetve a kések való szembeni elvárás, ami megváltozott, ütőfázás, szikrevetőzés, egyéb hasonlókat is be fogjuk tenni. Korcsó alá is cikket fogunk róla írni. Tudom, hogy ezzel föl fogok kavarni állóvizeket, tudom, hogy ezzel fogok érdekeket sérteni, azt is tudom, hogy lesz ember, aki fel fog háborodni, aki majd elkezd trollkodni, az nem így van, mert én tudom, hogy hogy van. Engem ez nem érdekel, én megpróbálom teljesen pártatlanul azt a szemszöget nektek megmutatni, bemutatni, szétszedni és értelemszerűen elmagyarázni, ami rátok, vásárlókra, késkedvelőkre tartozik. Így nektek is könnyebb, és azoknak a késkészítőknek is könnyebb lesz, akik ugye próbálnak ehhez a fajta változáshoz, változás folyamhoz igazodni. A jövőben a sok cikk miatt egy kicsit elhanyagoltam a késkészítőket, nem nagyon tudtam velük találkozni, ez változni fog, Szabolcssal, majd a magyar késeken, szerintem a magyar, a mesterségek ünnepén fogunk találkozni, megpróbálunk még egy-két teszt és cikk sorozatot összehozni. Imihez is kaptam meghívást műhely látogatásra, és természetesen Kocsis Ferenchez is. Egyébként Kocsis Ferencnek lesz is most bemutatója, méghozzá a Hermész nevű késről. Napokba föl fog kerülni, hasonlóan a Helvéciához megvásárolható lesz a magyar kések honlapján, méghozzá azonnal, tehát készleten levő késről lesz szó. Mást meg nem merek ígérni, mert az előző videóban is láttátok, hogy hiába tervezünk el bármit, nem mindig alakul úgy a dolog, ahogy szeretnénk. Maradjatok velünk, fognak jönni videók, fog jönni teszt is. Köszönöm szépen, hogy ezt megnéztétek. Ha bármi kérdésetek van, keressetek nyugodtan. Sziasztok!